Mehet? Csst! Nem, fejezzétek már be. Hát azért vegye le. Hát ezt nem hiszem el. Videózók. Boldogság, gyere haza, késő van, gyere haza. Gyorsan. Kis kacsa fűd, megadom a hangot rajta. Te is ünneplő nadrágod nincs? Majd mindjárt odaadom az enyémet neki. Gyerekek, beszél. Hát nézd már meg, a pofám leszakad. Mi hangos készül, vagy mi? Persze. Mehet. A sluszkos hol van? Tarka, se füle, se farka, oda megyünk lakni, ahol helyet kapni. Most énekeljetek kánont. Mendegél a mandarin, rajta, Háromba, boci, tessék. rajta. Milyen édes rózsám? Zsózsám, szívem, kedves ahol. Itt Vagy az a ének. Pálkata Pétert én vezényelem meg. Pálkata Péter, jó reggelt. Figyelj! Várjál, Kati. Hát, Gyere közelebb, menjél közelebb. nem megy, én nem Kati. akarok belenni. 3 és... Pálkata Péter. Pálkata Péter. Neked el kellett volna Igen. kezdeni újra, te. Vagy tartani a hangot. Úgy.